Szia! Na, kész lett az autó, úgy látom. Kész az autó. Gurul, fékez, És volt már teszt? Vittétek már ki a porba? Ebben a pillanatban fogjuk tesztelni. Itt van velünk a másik építő pilóta? Szevasztok! Hogy lennék? Most kellett tesztelni a Brembo féket, milyen lett, hogy milyen siker állt. Peti, hogy csináltad ezt a pedált? Tiszta fasza lett. Hogy csináltam? Azért milyen király ez? Hát annól még anyuék kőkorszakban megtanították nekem a vészést, a kalapás, meg egy vésző. Csúcs! Vagy a parlatoktam otthon, szervészni. Büszke vagy a csapatodra? Nem büszke csapatom, ez a legjobb csapat, és egy győztes autót. Na, szeretem az önbizalmat, végre már, végre már. Így fogsz versenyezni? A sofőr kapja fel a kocsit és vigye. Na most akkor várjál, most egyet elrontottunk. Ezt újra kell. El kell engedned, mert azt fogják hinni, hogy te fogtad meg hátulról. Kire? Most jön ez a tesztelés, és előjönnek. Akkor ide rakhatunk állítható részt, nem? Feltétlenül. Jó volt a kormány? Mit mondasz? Jó, jó. Látom, a bikaszarvat elhajtottad. Azt hittem, itt is elkenitek. Király. Igen, jó. Ezt szóval nem lehet elmondani, bele kell ülni. Ez egy élmény. Hülye!